ez a pop szakma, de miért csak a rét köpi le? Hát azért, mert a viván a figyelmet a szar köti le. Távolság gyermeke, csak a raptől áll távol. Mi meg olyan rappet köpünk, ami kirázag a gyárból. Viva alá komment, alá kommentek meg lájkok, és dicsérd meg a DJ-t, aki parázdát se látott. Ne paráz rá, ezek magukat szarrá alázzák. Ki mint vett úgy aratják le, a sikeret kalásszák. Nem látsz át a balánkon, na várjál tartok vakot. Azért vakok a magyarok, mert örülnek, akkor bakok így. Több a beteg és több a dankóros, de diktál a beteg és írja az orvos. Mert a Dre volt a képen, az hogy Travolta kénte. Kitáncolsz a parából, amikor tetten érte. A tévé előtt a sok marha azért tolong, hogy a király fiából hogy lesz udvari bolond. Na dobd a jelet, peace, nyafog mint a Bee Gees. Zomba testi lámpa lesz színpadon a PG-Z. Ti kutyák. Na mi van tesó? Beszólok, ha van miért, de ahol teg a zsulász, ott én nem leszek gavallér. Na mi van tesó? Szólalok, ha van miért, de ahol teg a zsulász, ott én nem leszek gavallér. Messzire vissza képzelet, mert ilyen ez a fantázi, amiatt hiszi el magáról a sok szarházi. Hogy ő egyedül szarta ki a spanyol viaszt, meg hogy ő a prostó, mert mindenkivel pimasz. Na szevaszítják csivaszt, az fulladjál is bele. Ha én nem szarozok veled, akkor ne szarozzál te se. Az mese, hogy tied a terep, ezt elfelejtheted. Nem egyenes azok bepára félre tekintenek, ja. Ilyen a stíló, nem basszát vagy talán ennek gyanánt rakók alá, te madár. Azt mondod, hogy az úrtól te tehetséget kaptál, akkor legyél is valaki, mert senkiből már van száz. Azt hittem kaszász, de mégse csak kapálsz a trébe. Hát hogy lépj a képbe, hát hogy érjél évbe, hogyha más a képlet, ha plébekekért több százezret kérnek a kutyák. Nem érted? Hát én sem, a Dre volt a képen, hogy rég voltál készen, én emlékszem, mikor még igazi volt minden, de mára kiderült, hogy mindenről csak azt hittem.